Sziasztok! Az egyik táblaföldünket kezdtük el be trágyázni. Hordjuk ki a trágyát, hordom ki a trágyát, trágyaszóróval, de csak eddig jutottam. Ennyit tudtam megcsinálni, 4 csíkot, és nem vagyok vele elégedett, mert például itt az elején itt nem szórt semmit, de hogy miért, meg kell nézem. Igaz, hogy közben szétesett a hajtás rajta, azt megcsináltam, el kellett szaladnom alkatrészél, összeraktam, és most már működik. De hát mindjárt meg is megmutatom, hogy zártuk le a sort. Hát így szépen nyomja kifelé. Így néz ki a szerelvény. Mi egy kis gazdaságban csináljuk. Nincs nagy gépeink, nincs nagy erőgépeink, nincs is olyan nagy földénk. Tehát ez a öreg trágyaszóró. Itt a lánc hajtással volt gondom, elszakadt a lánc. Ahhoz kellett gyorsan alkatrészt szerezni. Nem találtam. Volt itt egy tartalék, de nem találtam meg. Tehát el kellett szaladnom. Jó szalmás a trágya. Hát ilyet szórunk ki. Be van oltva. Mindjárt megpróbálom megmutatni, hogy az is hogy néz ki. Itt van a nagy trágykupac. Mi elég sok szalmát használunk az állatok alá, hogy ne legyen szaguk, hogy így fogalmazzak. Tehát ne legyenek büdösek, ugyanis a cellulóz az lebontja, és ettől nem büdös a trágya. És amiről az előbb beszéltem, hogy be van oltva, ezek gombafonalak vannak rajta, ilyen fehér kis gombafonalak, talán itt jobban lehet látni. De majd, ha beljebb is meg lesz bontva a kupac, akkor bemutatom, hogy ez a friss része, hogy mennyire, a régebbi mennyire komposztálódott le. Szinte teljesen, majdnem, hogy termőtalaj. Na itt van egy régebbi rész. Ez ugyanolyan nagy kupac volt, mint az ott. Nem tudom, hogy lehet jól látni, de ez így összeesett, és teljesen termőtalaj lett belőle ma majdnem. Ha így jobban lehet látni. Ilyennek kéne lenni az egésznek. És akkor nem kéne beforgatni a földbe, csak egyszerűen rászorni a tetejére, és kész. De majd talán jövőre meg tudjuk oldani.